We are gathered here once again to honor and to remember those people from all walks of life who during the Shoah, the Holocaust, were prepared to risk their own lives to save Jews from the Nazis and their collaborators. They are being honored with the Righteous Among the Nation award, which is the highest honor provided by the State of Israel in recognition of their courage. They will receive a medal and a certificate of honor and will be commemorated on the Mount of Remembrance in Jerusalem. The medal reads, "He who saved one life, it is as though he has saved the entire world." This unique and unprecedented acknowledgement by the victims, represented by the State of Israel and Yad Vashem, pays tribute to people who, in the moment of truth, stood against the Nazi ideology, upheld to the sanctity of life, and stood by their fellow men and women's side at a time of persecution and great tragedy. Tisztelt dr. Pintér Sándor miniszter úr, Léva Janika asszony, miniszterek, a zsidó közösség kiváló vezetői, excellenciás hölgyek és urak, Polt Péter legfőbb ügyész úr, mélyen tisztelt vendégeink, hölgyeim és uraim, kedves barátaim! Azért gyűltünk ismét itt össze, hogy kitüntetésben részesítjük, és megemlékezzünk azokról az emberekről az élet minden területén, akik a holokauszt, Shoah idején a saját életüket kockáztatva is készek voltak arra, hogy megmentsék zsidó embertársaik életét a náciktól és kollaboránsaiktól. Ma ezek az emberek világigaz a kitüntetésben részesülnek, amely Izrael állam által adott legrangosabb kitüntetés, és amelyet bátorságok elismeréseképpen kapnak. Kitüntetést és elismerő oklevelet kapnak, valamint megemlékezünk róluk a megemlékezés hegyén, Jeruzsálemben. A kitüntetésen ez áll: aki egy életet is megment, az egész világot menti meg. Az áldozatok egyedülálló és példátlan elismerése, amelyet Izrael állam és a Yad Vashem intézet nyújt át, és tiszteleg azon emberek előtt, akik az igazság pillanatában szembeszálltak a náci ideológiával, az élet szentségét védelmezték, és embertársaik mellé álltak az üldözés és a rettenetes szörnyűség idején. Ladies and gentlemen, this year we commemorate the 70th anniversary of the Shoah in Hungary. The Shoah challenged the foundation of human civilization. Nothing afterwards has ever been the same again. At that time, humanity was shown at its worst. Hölgyeim és uraim! Idén emlékezzünk meg a magyarországi holokauszt 70. évfordulójáról. A Shoah az emberi civilizáció alapjait rengette meg. A holokauszt mindent megváltoztatott, már semmi nem lehet olyan, mint régen. Az emberiség átlépett egy nagyon veszélyes határt, és a legrosszabb arcát mutatta. Ladies and gentlemen, let us remember all the Hungarian Jews and their long-lasting friendly relation and peaceful coexistence with their non-Jewish Hungarian compatriots. Let us remember also that 70 years ago, this coexistence was desecrated by the Nazis and their Hungarian collaborators. Hungarian Jews, men, women, and children, as well as elderly people, were deported and systematically exterminated by the Nazis and their Hungarian collaborators only because they were Jews. While this had been done, the majority of Hungarian citizens were indifferent to the destiny of their Jewish citizens. They actually betrayed their fellow Jewish Hungarian compatriots. They looked the other way and did nothing, as their Hungarian Jewish neighbors and friends were dragged into cattle wagons and were sent to their death. They were those Hungarian citizens who even actively participated and assisted the Nazis and their Hungarian collaborators in their efforts to collect and to deport the Hungarian Jews from their motherland, Hungary, to their crucial death. Edmund Burke said, and I quote, "The only thing necessary for the triumph of evil is for good men to do nothing." Hölgyeim és uraim! Emlékezzünk meg minden magyar zsidóról,
tartós baráti kapcsolataikról és békés együttélésükről a nem zsidó magyar honfitársaikkal. Emlékezzünk meg továbbá arról, hogy 70 évvel ezelőtt ezt az együttélést a nácik és magyarországi kollaboransaik meggyalázták. Magyar zsidókat, férfiakat, nőket és gyermekeket, valamint időseket deportáltak és írtottak ki szisztematikusan a nácik és magyar kollaboránsaik pusztán azért, mert zsidók voltak. Miközben mindez történt, a magyar állampolgárok többsége közönyös maradt zsidó honfitársaik sorsa iránt. Tulajdonképpen cserben hagyták, elárulták zsidó honfitársaikat. Elfordították a fejüket, semmit sem tettek, amikor a magyar zsidó szomszédjaikat és barátaikat elhurcolták, marhaszállító vagonokba tuszkolták, és a halálba küldték. Voltak olyan magyar állampolgárok is, akik akár tevékenyen is részt vettek, segítették a nácikat és magyar kollaboránsaikat azon törekvésükben, hogy begyűjtsék és deportálják szülőhazájukból a magyar zsidókat, és a kegyetlen halálba küldjék őket. Ladies and gentlemen, Edmund Burke szerint. A gonosz diadalához csak annyi kell, hogy a jók tétlenek maradjanak. Ladies and gentlemen, but there were others. The Shoah does provide us with examples of remarkable non-Jewish Hungarian men and women who remained human in the darkest time of inhumanity and helped save their Hungarian Jewish compatriots. Today, we honor those Hungarians who were not bystanders and did not look the other way and were ready to risk their lives, their liberty, freedom and safety in order to save Hungarian Jews. Hölgyeim és uraim, igen, a Shoah magára hagyás és elárulás világa volt, az elkövetők, a kollaboránsok és a közönyös szemlélők világa. Ebben a sötét világban nagy erőkkel dolgoztak azon, és rengeteget fektettek abba, hogy a zsidókat Európa szerte, és így Magyarországon is szisztematikusan meggyilkolják. Azonban voltak mások is. A Shoah példákkal szolgál olyan rendkívüli nem zsidó magyar férfiakról és nőkről, akik az embertelenség legsötétebb időszakában is emberek tudtak maradni, és segítették megmenteni a zsidó honfitársaikat. Ma tisztelettel adózunk azon magyarok előtt, akik nem maradtak közönyös szemlélődők, akik nem fordították el a fejüket, hanem készek voltak a saját életüket, szabadságukat és biztonságukat is kockára tenni annak érdekében, hogy magyar zsidókat mentsenek meg. While remembering and honoring the righteous among the nations, ladies and gentlemen, we must also remember why those men and women worked so tirelessly to rescue Hungarian Jews 70 years ago. We must remember that 70 years ago the Shoah did not begin with the extermination camps. We must remember that it all began with a brick breaking the window of a Jewish business, with the desecration of a synagogue, with words of hatred spewed on the streets against fellow Jewish citizens, with series of anti-Jewish laws enacted in parliament and executed to the letter by the national and the local administrations, all because of anti-Semitic views based on ignorance, bigotry, and conspiracy theories. We must remember, ladies and gentlemen, that the Shoah did not just happen. It was carefully planned and systematically executed. Hölgyeim és uraim! Miközben a világ igazaira emlékezünk és tisztelgünk előttük, arról is meg kell emlékeznünk, hogy miért dolgoztak olyan fáradhatatlanul azon azok a férfiak és asszonyok, hogy megmentsék a magyar zsidókat 70 évvel ezelőtt. Emlékeznünk kell arra, hogy 70 évvel ezelőtt a Shoah nem a haláltáborokkal kezdődött. Emlékeznünk kell arra, hogy minden azzal kezdődött, amikor egy zsidó üzlet kirakatát tégla törte be, és meggyaláztak egy zsinagógát. Az utcán a zsidó honfitársak ellen özönlő gyűlölet szavaival, a parlament által elfogadott, a nemzeti és helyi közigazgatási rend által szó szerint végrehajtott zsidó ellenes törvények egész sorával kezdődött. Mindez a tudatlanságon, vallási fanatizmuson és összeesküvés elméleteken nyugvó antiszemita nézetek miatt történhetett meg. Emlékeznünk kell arra, hogy a Shoah nem csak úgy megtörtént. Alaposan kitervelték
és szisztematikusan végrehajtották. Ladies and gentlemen, the 6 million victims of the Shoah were murdered twice. The first time, when they were physically exterminated 70 years ago, and they are murdered once more, for the second time, when the memory of their plight is distorted and erased. Let us say loud and clear, Holocaust denial and in its various forms is an expression of anti-Semitism. Any attempt to deny the genocide of the Jews is an effort to exonerate the Nazi ideology and anti-Semitism from guilt or responsibility in the genocide of the Jewish people. Any attempts to rewrite or to reinterpret the history of the Shoah in this country or elsewhere, for any reason, politically and or ideologically, are part of the deplorable attempt to deny the Holocaust, the Shoah. For me, for us, it is very clear. The goals of Holocaust denial often are the rehabilitation of anti-Semitism and the promotion of such political ideologies and agendas. Hölgyeim és uraim! Kétszer is meggyilkolták a Shoah mintegy 6 millió áldozatát. Első alkalommal, amikor 70 évvel ezelőtt fizikai értelemben népírtás keltében gyilkolták meg őket, és most újra meggyilkolják őket azzal, hogy sorsuk emlékét eltorzítják és kitörlik. Mondjuk ki hangosan és tisztán érthetően. A holokauszt különböző formákban megjelenő tagadása az antiszemitizmus egy kifejezési formája. A zsidók elleni népírtás tagadására tett bármilyen kísérlet a náci ideológia és az antiszemitizmus zsidó nép kiirtásába való bűnössége vagy felelőssége alól történő felmentésére tett törekvésnek minősül. Ha bárki megkísérli bármilyen okból átírni vagy átértelmezni a Shoah történelmi tényeit, akár ebben az országban, vagy bárhol máshol politikai és vagy ideológiai célzattal, akkor részesévé válik ő maga is annak a szárnyalomra méltó kísérletnek, hogy tagadni próbálja a Shoah-t. Számunkra nagyon is egyértelmű. A holokauszt tagadás célja gyakran az antiszemitizmus erkölcsi igazolása és a politikai ideológiák, rejtett motivációk érvényesülésének az elősegítése. 70 years after the Shoah in Hungary, and as time distances us from the horrors of the Shoah, we are reaching a time in which the living memories of those terrible days will become mere history. This is why it is our permanent obligation to ourselves and to posterity to actively remember the Shoah and the victims, among them the 600,000 Hungarian Jews, as a lesson and as a warning. We must tell the citizens of Hungary, first and foremost the young Hungarians, that when Jews in Hungary or elsewhere are subjected again and again to physical and verbal abuse, the basic foundation and the fabric of our own civil society is actually in danger. Freedom of speech, ladies and gentlemen, cannot serve as an excuse to allow hate speeches or hate posts on the internet against Jews, Roma people, gays and lesbian, and against any other group. Hölgyeim és uraim! 70 évvel a magyarországi holokauszt után, ahogy egyre távolodunk időbe annak borzalmától, hamarosan olyan időket fogunk megélni, amikor azoknak a rettenetes napoknak az élő emlékezete pusztán történelemmé válik. Ezért állandó kötelességek magunkkal és az utókorral szemben, hogy emlékezetünkben aktívan megőrizzük, és megemlékezzünk a holokausztról és annak áldozatairól, közöttük a 600 000 magyar zsidóról is. Legyen ez tanúság és intő példa. Kötelességünk, hogy beszámoljunk a magyar állampolgároknak, és mindenekelőtt a fiatal magyar generációnak arról, hogy amikor a zsidókat akár Magyarországon, akár máshol újra és újra fizikai bántalmazásnak teszik ki, vagy szitkozódás szenvedő alanyaivá válnak, akkor lényegében a saját polgári társadalmunk alapelve és szerkezete van veszélyben.
A szólásszabadság nem szolgálhat gyűlöletbeszéd vagy a zsidók, romák, melegek vagy egyéb csoportok elleni nyilatkoztatások mentségül az internetben és a médiában. 70 years ago, a major power in Europe adopted anti-Semitism and racism as its ideology, which led to the biggest tragedy in the history of mankind. And I ask myself and I ask you, was that not enough? When we say today, never again, it is our hope that our children and our children's children will understand that the fight against anti-Semitism is not only a Jewish issue, but an Hungarian issue, as well as a European and a global challenge that affects all people of every nation in their own private life. Hölgyeim és uraim! 70 évvel ezelőtt Európában egy nagyhatalom ideológiajaként elfogadta, valamint vallotta az antiszemitizmust és a rasszizmust, ami az emberiség történelmének legszörnyűbb tragédiájához vezetett. Kérdezem önöktől, nem volt ez elég? Amikor ma azt mondjuk, hogy soha többé, azt a reményünket fejezzük ki, hogy gyermekeink és gyermekeink gyermekei is megértik majd, hogy az antiszemitizmus elleni küzdelem nem csupán zsidó kérdés, hanem magyar és európai is, és egy olyan globális kihívás, amely minden egyes nemzet népére hatással van a magánéletben. It is our hope that they, the children, will learn how to respect basic moral values and human freedom and will reject any manifestation of racism, bigotry and anti-Semitism on the internet and in the media. It is also our hope that the children of tomorrow will fully understand that any attempt to delegitimize the basic existence of the State of Israel, the only Jewish country in the world in which the majority of the Shoah survivors still live, is also a very negative expression of anti-Semitism in disguise. To this end, ladies and gentlemen, we must reaffirm our commitment to educate the youth and the wider public in Hungary against the menace of all kinds of discrimination through formal and informal education. Reméljük, hogy megtanulják tisztelni az erkölcsi alapértékeket, az emberi szabadságjogokat, és elutasítják majd a rasszizmus, a vallási fanatizmus és az antiszemitizmus mindennemű megnyilvánulását az interneten és a médiában. Bízunk továbbá abban is, hogy a holnap gyermekei teljesen megértik és elfogadják majd, hogy azon törekvés, miszerint bárki is megkérdőjelezheti Izrael államnak, a világ egyetlen zsidó országának létezése törvényességét, ahol a holokauszt túlélőinek többsége még ma is él, szintén az antiszemitizmus nagyon negatív, áruhába bújtatott megnyilvánulása. Ennek érdekében, hölgyeim és uraim, újra meg kell erősítenünk a kötelezettségvállalásunkat, hogy formális és nem formális oktatás keretein belül egyaránt arra tanítsuk, neveljük a fiatalokat, Magyarország széleskörű nyilvánosságát, hogy lépjenek fel a diszkrimináció mindennemű fenyegető veszélye ellen. Oktatás, ladies and gentlemen, hölgyeim és uraim. We must reaffirm our strong commitment to monitor and respond to the rise of Shoah denial in Hungary by extreme political and social groups. Therefore, we must reaffirm also our commitment to combat the trivialization or relativizing of the Shoah in Hungary while encouraging political and public opinion leaders from the right and from the left to stand up together against such phenomena. Újra meg kell erősítenünk azt a szilárd elkötelezettségünket, hogy figyeljünk és reagáljunk a szélsőséges politikai és társadalmi csoportok által tanúsított holokausztagadás feléledésére Magyarországon. Ennek megfelelően meg kell erősítenünk az elkötelezettségünket, hogy küzdjünk a magyarországi holokauszt banálissá tétele vagy relativizálása ellen, miközben arra ösztönözzük mind a bal, mind pedig a jobboldali politikai és közvéleményformálóit, hogy együtt lépjenek fel az ilyen jelenségekkel szemben. In this regard, I welcome the decision of the government of Hungary to declare this year, 2014, as the Holocaust Memorial Year, a year of remembering the 70th anniversary of the Shoah in this country and to prepare a long set of events to this end. Let me express my sincere hope and wish that all these programs and events will be properly used all over the country in order to redouble the efforts to commemorate the Shoah
and the tragedy of the Hungarian Jews as one of the darkest chapters in this country's history. Ladies and gentlemen, Minister of Justice Tibor Navracsics said the following on October 1st, 2013, and I quote, "We know that we were responsible for the Holocaust, and we know that the institutions of the Hungarian states were responsible for the Holocaust. It was us. We know it was, even if I personally, Tibor Navracsics, and thank God my family were not involved, but the perpetrators of those acts were Hungarians, and the people who suffered were also Hungarians. The men who fired the shots were Hungarians, and the ones who died were also Hungarians. And this is a great responsibility which we must face here in Hungary and in Central Europe," and end of quotation. It is my hope and wish that especially in this year, 2014, but also in the years to come, the words of Minister Navracsics will echo all over the country. I truly hope and wish that his words will be fully understood and also be fully internalized by as many Hungarian people as possible from all walks of life, in the big cities and in the countryside, in the families and in the schools, at the universities and in football stadiums. I hope and wish that everyone in Hungarian society will understand that he or she has a moral obligation to accept responsibility for the past, to remember the Shoah, to understand its very negative consequences, and to join others in rejecting and fighting antisemitism and racism. E tekintetben jó magam is üdvözlöm a magyar kormány határozatát, amely szerint ezt az évet, 2014-et, a holokauszt emlékévének nyilvánította. Legyen ez az év az, amikor megemlékezünk ebben az országban a holokauszt 70 éves évfordulójáról, és erre egy eseménysorozattal készülünk. Engedjék meg, hogy kifejezzem abbéli reményemet és vágyamat, hogy ezek a programok és események megfelelő, méltó módon szolgálják majd országszerte azt a célt, hogy megkettőzzük a törekvéseinket, hogy a Shoára és a magyar zsidók tragédiájára, mint ezen ország történelmének egyik legsötétebb fejezetére emlékezzünk. 2013. október 1-i beszédében Navracsics Tibor közigazgatási és igazságügyi miniszter a következőket mondta. Tudjuk, hogy felelősek vagyunk a holokausztért, és tudjuk azt is, hogy magyar állami intézmények voltak felelősek a holokausztért. De mi voltunk? Tudjuk. Még ha személyében én, és hála a jó égnek, a családom nem is érintett, de magyarok voltak. Magyarok voltak, akik elkövették, és magyarok voltak, akik elszenvedték. Magyarok voltak, akik lőttek, és magyarok voltak, akik meghaltak. És ez egy óriási felelősség, amivel szembe kell néznünk itt, Magyarországon, itt, Közép-Európában. Remélem és kívánom, hogy különösen ebben az évben, 2014-ben és az elkövetkezendő évben is visszhangozzanak országszerte Navracsics miniszter úr szavai. Őszintén remélem és kívánom, hogy mindenki megértse, és a lehető legtöbb magyar ember magáénak érezze a szavakat az élet minden területén. A nagyvárosokban és a vidéken, a családokban és az iskolákban, az egyetemeken és a futballstadionokban egyaránt. Bízom benne és kívánom, hogy a magyar társadalomban mindenki megértse és elfogadja, hogy erkölcsi kötelessége a múltért való felelősségvállalás, emlékezzen a Shoára, értse meg negatív következményeit, és csatlakozzon másokhoz az antiszemitizmus és rasszizmus elutasításáért és leküzdéséért folytatott küzdelemben. Ladies and gentlemen, dear friends, this day is dedicated to those courageous Hungarians who were recognized as righteous among the nations. I take pride in having the honor, together with Minister Pinter, the Minister of the Interior of Hungary, of handing out the certificates and the medals of the Jerusalem's Yad Vashem Institute to these 10 dear people. We, the survivors in Israel, have not forgotten the rescuer. With this ceremony today, we celebrate the triumph of the human spirit over evil and emphasize again that man was and still is capable of defending and maintaining human values in the most
difficult times. Let this ceremony today be another reminder to all of us that our mission to remember the Shoah, its victims and its lessons has not yet come to an end. There are still many challenges facing us all in our fight to make our world a better place to live in. Those who do not remember their past and do not learn from it are doomed to relive it again. Let me repeat once again, all of us have a mutual permanent obligation to actively remember the Shoah and the victims, among them the 600,000 Hungarian Jews, as a lesson and as a warning. Hölgyeim és uraim! A mai napot azoknak a bátor magyaroknak ajánljuk, akik a világigaza kitüntetésben részesülnek. Büszke vagyok, hogy engem ért a megtiszteltetés, hogy Magyarország belügyminiszterével együtt átadhatom a jeruzsálemi Yad Vashem intézet kitüntetését és oklevelét 10 jólelkű embernek. Mi, a túlélők, akik Izraelben élünk, nem felejtjük el megmentőinket. A mai ceremónia alkalmából ünnepeljük az emberiség szellemének győzedelmeskedését a gonosz felett, és ismételten hangsúlyozzuk, hogy az emberiség képes volt, és ma is képes megvédeni és ápolni az emberi értékeket, még a legnehezebb időkben is. Emlékeztessen a mai ceremónia mindnyájunkat arra, hogy nem ért még véget azon küldetésünk, hogy emlékezzünk a Shoára, annak áldozataira és a levont tanúságokra. Sok kihívással kell még szembenéznünk és küzdelmeink során, hogy a világunkat, ahol élünk, jobbá tegyük. Akik nem emlékeznek méltón a múltjukra, és nem tanulnak belőle, arra vannak ítélve, hogy újra átéljék azt. Engedjék meg, hogy újra megismételjem. Mindnyájunknak szent kötelessége, hogy emlékezzünk a Shoára és annak áldozataira, köztük a 600 000 magyar zsidóra. Soha nem felejteni el a leckét és a figyelmeztetést. Köszönöm szépen. Thank you and shalom.